Bihari János a művész, akit Beethoven és Liszt is csodált. Bihari János olyan zenész volt, akit Ludwig von Beethoven és Liszt is nagyra becsült. Bihari nem egy átlagos zenész volt, szegény roma családból származott, 1764-ben született Nagyabonyban, és már gyerekkorában apja nyomdokaiba lépett, aki szintén hegedűs volt. De Bihari nem elégedett meg azzal, hogy csak jó zenész legyen, ő Magyarországot, sőt egész Európát el akarta varázsolni, és sikerült is neki. Tudta, hogy ő volt az, aki megalkotta a híres Rákóczi-indulót. Azt a zenét, amely nem csak a nemzeti identitás szimbóluma lett, hanem európai körökben is hatalmas sikert aratott. Ez az induló, amit ti is biztosan hallottál már, örökre összefonódott a nevével. Bihari karrierje elképesztően sikeres volt, a császári udvarlóktól egészen a bécsi kongresszusig, mindenhol játszott. Beethoven maga többször is hallgatta játékát, Liszt Ferenc pedig úgy emlékezett meg róla, mint a cigány virtuózitás legismertebb és legünnepeltebb képviselőjéről. Képzeld el, milyen érzés lehet ilyen zene óriások előtt játszani. Bihari zenéje nem csak kortársai számára volt fontos, hanem az utókor számára is. Nyugtalan vándor életet élt, de mindenütt rajongva fogadták. Híre bejárta Magyarországot és Európát, zenéje pedig tükrözte a magyar virtus és szenvedélyt. Sajnos 1824-ben egy baleset mellett eltörte a bal karját, ami véget vetett a fényes hegedűs pályafutásának. Bár még ezután is játszott, a primási szerepet át kellett adnia másnak. Öregkorára elfelejtették, de az emléke örökre él. Számos néptánc együttes, zeneiskola és utca viseli a nevét. Ha magyar népzenei dallamokat hallasz, jusson eszedbe, hogy mindez egy cigány művész kezük közül indult.